So indeed, I'm very, very happy meeting with you to share, some of my own views and also maybe some experiences. Nagyon örülök, hogy ismét találkozhatunk, és alkalmam nyílik arra, hogy beszélhessek saját meggyőződéseimről, saját elgondolásaimról, és esetleg néhány személyes tapasztalatomról is. Firstly, we must know the speaker and audience, basically we are same. And fundamental human level, we are same. Same mind, same emotion, essentially same body. No differences. Először is szeretném arra irányítani a figyelmet, hogy belássuk, az előadó, a beszélő és a közönség tulajdonképpen mind egyek, hiszen beláthatjuk, hogy az alapvető emberi szinten mindannyian ugyanazok, egyenlőek vagyunk. Egyek vagyunk a tudatunkban, egyek vagyunk az érzelmeinkben, és végső soron egyek vagyunk a testünkben is. We communicate each other or interact each other on that level. Alapvetően a mindennapi élet szintjén kommunikálunk egymással. Így zajlik az interakciónk. The second level, of course, you see, different nationality, different races, or different religious faith. Now, these are different sort of family background, all these secondary level. Aztán van egy másodlagos szint, ahol számos különbözőség mutatkozik természetesen közöttünk, attól függően, hogy milyen fajhoz, milyen vallásos meggyőződéshez, milyen családi háttérhez, vagy éppen milyen országhoz, milyen nemzetiséghez tartozunk. Sometimes, unfortunately, we emphasize more on secondary level and forgetting or sacrifice fundamental levels of right. Nagyon gyakran or forget about the fundamental sort of level of sameness. Nagyon gyakran előfordul sajnálatos módon, hogy elfeledkezünk a mindennapi élet során az alapvető emberi azonosságunkról és közösségünkről, és csupán erre a másodlagos, különbözőségeket tartalmazó vagy mutató szintre koncentrálunk. So now here, when I meet people with the feeling we are same human being, I'm just talking to another human brother, sister. No barrier. Of course, language barrier there. But my smile or some physical language is beyond this language barrier. Amikor tehát találkozom emberekkel, akkor igyekszem ezt az érzést kialakítani és arra koncentrálni, hogy az alapvető emberi szinten mindannyian azonosak vagyunk, és nincsenek közöttünk korlátok. Természetesen belátható, hogy vannak köztünk nyelvi korlátok például, ez érthető, de vannak olyan gesztusok, van olyan testbeszéd, van olyan mosoly, ami ezeket a nyelvi akadályokat is leküzdheti. So usually my public talk, two parts. One part speak something to you, and then the later part question and answer. So that I feel mutual benefit. You also
get a certain point you personally have some interest. To me, through question, I can understand what sort of the current sort of your main concern. And then sometimes some question, unexpected sort of points, you see, come. So that also, for me, something education. So some unexpected sort of points, you see, come. Then I have to think more. So that also, you see, helpful. So mutual benefit. So please put any question with sort of attitude, you simply talking another human being. Amikor nyilvános előadást tartok, akkor ennek általában két szintje, illetve két összetevője van. Egyrészt megpróbálok beszámolni, előadni valamiről, másrészt pedig igyekszem mindig lehetőséget biztosítani arra, hogy a közönség tagjai is feltegyenek kérdéseket, és ezeket a kérdéseket megpróbálom megválaszolni, annak érdekében, hogy az előadásból, a találkozásból mindannyian közösen profitáljunk, és hasznunkra legyen. Ez egyrészt jó alkalom arra, hogy tisztába kerülhessek azzal, a közönség tagjait milyen aggályok, milyen aggodalmak, milyen kérdések foglalkoztatják, és számomra is nagyon hasznos ez, hiszen nem egyszer fordulnak elő váratlan kérdések, amelyek arra ösztönöznek, hogy én is igazán elmélyedjek ebben a kérdésben, belegondoljak, és ez számomra is egyfajta tanulságot és oktatást jelent. Ezért szeretnék mindenkit arra bátorítani, hogy nyugodtan tegyen fel kérdéseket, és ezeket a kérdéseket nyugodtan fogalmazzuk meg úgy, mintha csak egy másik emberi lényhez beszélnénk. I want to know among the present audience who already attended yesterday and this morning. So perhaps on the majority, I think already sort of attended. So I want to know how many people who did not attend yesterday and today morning sort of my talk. So new one, anyone who only attended this session, then raise hand. Először is arra kérnék mindenkit, aki nem tudott itt lenni, vagy nem akart itt lenni a tegnap délutáni és a ma délelőtti alkalmon, azt tegye fel a kezét, mert szeretném látni, hogy hány újonnan érkezett van, aki még nem hallotta az eddigieket. Kérem, azok tegyék fel a kezüket. Yes, some. Néhányan vannak, úgy látom. Quite few. Right. Good. Jó páran vannak. Then I think my talk basically, almost repetition. Ebben az esetben úgy vélem, hogy az mondani valóm az sokak számára puszta ismétlés lesz. So, but I mentioned yesterday, and also I think this morning, I often use the word non-believer and secular ethics. So now this session mainly for that subject. Minden esetre úgy emlékszem, hogy tegnap és a mai délelőtt során is többször említettem azt a kifejezést, hogy a nem hívők közössége, a világi közösség, a szekuláris érdeklődők közönsége. Most a mai délután alkalmából leginkább feléjük intézem a szavaimat. Secular ethics is something important because, firstly, a large portion of nearly, 7 billion human beings are, in true sense, not much serious about religion. So essentially, these are a type of non-believer.
And then secondly, you see, people, these people, non-believer, these also, I think two reasons. Firstly, these also are human beings, human brothers and sisters. They also have every right to be happy person. Then secondly, quite big portion of the humanity, non-believer, so they also important sort of part of humanity. So these two reasons, we have to take serious concern about these non-believer. Meggyőződésem, hogy a nem hívő, világi, szekuláris emberek közönsége az egész világon rendkívül fontos és megkülönböztetett figyelmet érdemel, és ennek két fő oka van. Egyrészt be kell látnunk, hogy a nem hívő világi emberek is emberi lények, testvéreink, és ugyanolyan bánásmódban kell részesülniük, ugyanolyan esélyekkel, hogy megillessék őket, mint a hívő embereket. Másfelől pedig azt is be kell látnunk, hogy a világ népességének túlnyomó többsége a nem hívők, a valláshoz nem közel állók táborába tartozik. Éppen ezért a két ok miatt nagyon fontos állandóan szem előtt tartanunk a világi, a nem hívő emberek táborát. Then the secularism. I think, as I briefly mentioned yesterday, you see, some my friend, some Christians, some Muslim, you see, they rather reluctant use the word of secularism because they have the sort of the understanding. Secular means rejection or disrespect of religion. I think after French Revolution, or I think after Bolshevik Revolution, maybe if these people, you see, use the word of secular, that means little sort of meaning against religious institution. That's okay. At that period, you see, religious institution was the basis of the power of elite sort of ruling class. Ruling class, even you see Tsar, king, you see, they create a sort of impression. They have special right because of religious name, because of God's blessing, something like that. And then religious institution itself is sometimes corrupted. So it is really worthwhile against corrupted religious institution. That's right. But that does not mean, not necessarily consider anti-religion, but anti-religious institution. Említettem már a korábbi mondanivalóm során is, hogy a világiság, a szekularizmus gondolata sokak számára idegen lehet. Számos olyan keresztény vagy mohamedán hitű barátom van, akiknél újból és újból azt tapasztalom, hogy vonakodva alkalmazzák a világiság, a szekularizmus gondolatát, mert az a meggyőződésük, hogy a világi, szekuláris gondolkodás vagy lét az egyfajta tiszteletlenséget és ellenségességet jelent a vallással szemben általában. Ez megítélésem szerint így nem igaz. Belátható természetesen, hogy bizonyos történelmi pillanatokban, mondjuk hatalomátvételekkor, vagy nagy történelmi átrendeződésekkor, mondjuk a bolsevik
hatalomra jutása esetén tapasztalunk a vallásos intézmények iránt egyfajta ellenségességet és lázadást, vagy erős kritikát. Ez érthető, hiszen korábban, a korábbi történelmi periódusokban a vallásos intézményeket mindenki azonosította a társadalom elit kiváltságos rétegeivel, és ezek a kiváltságos elit rétegek azt a látszatot keltették, hogy a vallás pusztán csak az övuké, és senki más nem férhet hozzá. Érthető, hogyha időnként az ilyesfajta vallásos intézményesültséggel szemben, ellenszemvel vagy haraggal találkozunk, ezt azonban semmiképpen nem szabad összekeverni a vallással magával. A vallásos intézmények kritikája érthető, hiszen az intézmények gyakran korruptak a világban, egész világszerte tapasztalhatjuk ezt, de a korrupt intézmények nem egyenlőek magával a vallással. Then according India, I think according Indian tradition, secularism not at all disrespect religions. The modern India's constitution itself based on secularism. That not at all is some sense of disrespect of religion, but rather respect all religions, no preference of this religion or that religion. State is concerned, respect all religion. So that's secularism, meaning of secularism. And then, some time back, I met Indian former Deputy Prime Minister, Mr. Advani. He himself a religious person. One occasion we discussed some talk, and he mentioned to me one Canadian television, so that make one interview with him about India's successful democracy. Then he told me, you see, he explained to that television interview the one factor of successful democracy in India is, and 1,000 years old, India have the sort of habit or tradition. He mentioned, the habit, the respect, the view of opposition, opposition view. He made one example. I think even before Buddha, one school of thought, this Sanskrit word called charvaka, nihilism. No next life, no God, no spirituality, nothing, just this life. So you yourself enjoy as much as you can. That's all. So that's Charvaka's view. So the Advani, you see, told the interviewer that that sort of people who holding that view, called nihilist. So the rest of Indian spiritual tradition criticize, condemn. But the person who holding that view refer rishi. Rishi means sage. So that means, you see, the philosophical level criticize, condemn. But as a person, respect. So that is the India's 1,000-year-old tradition. Therefore, look today, India, I think only country where all
all major religions live together with mutual respect. Of course, some pockets here and there. Some Hindus burn some Christian missionary sort of people, or some Hindu beat some Muslim beat some Hindu. That's okay. Some pockets here and there. That's, I think, about around 1 billion human being population. Some mischief is always there. That's understandable. But overall picture, India is the only country where, beside homegrown religion, that is ancient, some Hinduism, Buddhism, Jainism, and later Sikhism, these are homegrown religion. Beside that, Zoroastrianism from Iran, I think 1,000 years ago, found shelter in India. Now they settled very well. Many public public figure, both business field as well as military, many Parsi, many of them Parsi, like Tata businessmen, Parsi, and some high general military personnel also was the Parsi, like that. Although small population. So they enjoy equally. Then Christian reached India, Christianity. And then Islam, Judaism. All major religious traditions exist 1,000 years together. So these are, I think, because of secular attitude, respect all religion. So when I speak, or including non-believer, since they refer ancient non-believer as a sage, so modern non-believer also is must respect. So when I say secularism according Indian concept, so here is not at all some sort of sense of disrespect, like that. A szekularizmusnak, a világiságnak a gondolatával kapcsolatosan érdemes megvizsgálnunk az indiai hagyományt. Ott ugyanis nagyon világosan láthatóvá válik, hogy a szekularizmus egyáltalán nem egyenlő a vallásokkal szemben tanúsított tiszteletlenséggel, vagy a vallásosság kritikájával. Jó példa erre a modern India alkotmánya, ami maga is a szekularizmus gondolatára épül. Ez az alkotmány egyáltalán nem azt akarja sugallni a szekuláris jellege alapján, hogy nem kell tisztelnünk a vallásokat, hanem éppen ellenkezőleg az alkotmányos szekularizmus azt jelenti, hogy Indiában minden egyes vallást kivétel nélkül tiszteletben kell tartani. Megkérdezett erről, vagy társalogtam erről korábban a indiai miniszterelnök helyettessel, Advanival, aki maga is egy vallásos személy volt, és egyszer a kanadai televízió készített vele egy interjút, ebben megkérdezték tőle, hogy vajon mi lehet a több ezer éves, mi lehet a modern indiai demokrácia sikerének a titka. Erre az volt a válasza, hogy ennek a sikernek a kulcsa több évezredes hagyományban rejlik. Megnézhetjük például azt az érdekes hagyományt, azt az érdekes elemét a történelemnek, hogy még a buddhizmus előtt volt számos olyan gondolkodó vagy gondolati irányzat Indiában, melynek képviselői a nihilizmust hirdették. Úgy gondolták, hogy nem kell sem egy Istenben, sem semmifajta spiritualitásban hinni, és mindenki élvezze úgy az életet, ahogyan csak tudja. A nihilizmusnak
ezt a fajta hirdetését később aztán erősen kritizálta a buddhizmus, de mégis ennek a hagyománynak a képviselőit is risinek, tehát bölcs embernek nevezték. Igaz ugyan tehát, hogy a hagyományt kritizálják, a hagyomány képviselőivel szemben ugyanakkor továbbra is egyfajta tiszteletet tanúsítottak a későbbi indiai hagyományok. A mai Indiában azt hiszem talán világméretekben is egyedüli példáját látjuk annak, hogy az összes nagy világvallás meg tud egymás mellett élni. Nyilván mindannyian tudjuk, hogy vannak kisebb fajta fellángolások, jelenségek, elszigetelt esetek, amikor mondjuk a hinduk felégetnek keresztény missziókat, vagy megtámadnak mohamedán vallású embereket, de ezek kisebb jelenségek megítélésem szerint, és ezzel együtt azt találjuk... És ezzel együtt azt találjuk, hogy a nagy világvallások, a hinduizmus, a buddhizmus, a kereszténység, a buddhizmus után kialakuló szik vallás, aztán az iszlám, a zsidóvás vallás, a zoroasztrizmus, amelyik Iránból érkezett és Indiában talált egyfajta menedékre. Ezek a nagy világvallások mind meg tudnak egymás mellett élni. Utalok itt a jól ismert üzletemberre, Tatára, aki a pársi népességhez tartozik, és ennek a hagyománynak a képviselőjeként sikeres tudott lenni ebben az országban. Mindez tehát azt mutatja, hogy a szekuláris világi hozzáállás, ez a szekuláris attitűd egyáltalán nem a vallásokkal szembeni tiszteletlenséget, hanem a mindenféle vallás iránti tiszteletet jelenti. Amikor tehát én magam a szekuláris vagy szekularizmus kifejezést használom, akkor ezt mindig az indiai kontextusban és az indiai hagyományoknak megfelelően kell érteni, hiszen hogyha annak idején a hívő buddhisták a nem hívőket, vagy a nihilizmus követőit bölcsnek tudták nevezni, akkor ugyanez lehet ma is a helyzet, én magam is tekinthetem ugyanígy bölcsnek a mai kor nem hívőit is. So when I talk secularism, according to that sense, now what is secular ethics? I usually describe, I consider the basic human good quality. I think mainly due to biological factor, not influence of religion, but rather biological factor. And also, you see, there are certain things which provide us joyfulness, security, removing fear. That's, I consider, human value. That's secular moral ethics. Now, what is that? Human affection, biological factor. We are type of mammal whose life depend on others' care. At the time of young age. As soon as we're born, our life entirely depends on mother's care. And we survived with mother's milk. So mothers, sort of that kind of the tireless effort come from
mother's affection. So physical sorrows of effort from mother. Since, you see, that action, every physical action must, those effective physical action, verbal action, must bring by motivation. Of course, some eating here automatically go like that. That's not much motivated, automatic like that. Otherwise, it's more effective action must be carried by motivation. So, tireless mother's action, caring one's own child, motivated by affection. Not only human case, look, dogs, cats, horse, all these mammals, and also birds. You see, all the birds no milk, but you know they at the initial sort of period, the baby happiness, so mother feeding. So I noticed some small birds, you see, when their egg hatch, you see, the mother, some period, their feeders, these little bit sort of weak, tirelessly is flying, go, come, go, and collecting food, including insect like that. So that energy brought by affection to their youngster. This has nothing to do with religion, biological factor. So the affection is very nice. You see, when someone smiles on us with sincere sort of motivation, we feel happy. That attitude removes fear. So affection brought comfortable. So these are biological factors. We already possess that. I think, Az eddigiek alapján feltehetjük tehát a kérdést, hogy a szekularizmussal kapcsolatosan mit érthetünk egy szekuláris világi etikán, vagy szekuláris morálon. Ezzel kapcsolatosan úgy gondolom, hogy minden emberben megvan az az alapvető emberi jó tulajdonság, jó minőség, ami legfőképpen biológiai tényezőknek köszönhető, nem annyira, mint vallásos tényezőknek. Bizonyos biológiai tényezők alkotják azt a fajta alapvető emberi jóságot, ami megtalálható mindenkiben. Ezek a különféle tényezők, például az, hogy valamennyien boldogságra törekszünk, és a boldogság tényezői okozzák számunkra a biztonságérzetet. Nos, ezek mindenkiben megvannak, és egy alapvető emberi törődő szeretetre vezethetőek vissza. Megnézhetjük, hogyan alakul az ember élettörténete. Születésünk után egészen kicsi korunktól fogva szinte kizárólag anyánk törődő szeretetére vagyunk utalva, annak érdekében, hogy felcseperedhessünk és egyáltalán boldoguljunk, teljes mértékben az anya szeretetére kell hagyatkoznunk, különben egyszerűen elvesznénk, és az anyáknak ezt a rendületlen, töretlen, odaadó szeretetét mindenképpen kell, hogy valami motiválja, hiszen
Motiváció nélkül ilyesfajta hatékony és álhatatos tevékenység nem jöhet létre. A motiváció pedig az anyák szüntelen és fáradtságot nem ismerő szerető tevékenysége mögött nem más, mint az az alapvető szeretet, az odaadó szeretet, ami megvan bennük. Az az odaadó szeretet, ami megtalálható nem csak az emberekben, hanem az állatokban is, hogyha megvizsgáljuk, megfigyeljük a macskák, vagy mondjuk a madarak életét, amit én magam is gyakran megfigyeltem, azt láthatjuk, hogy a kisfiókák, miután kibújnak a tojásból, képtelenek önálló táplálkozásra. Természetesen őket nem szoptatja az anyjuk, mint hogy az emberek esetében mi magunk tulajdonképpen az anya tejre vagyunk hagyatkozva ahhoz, hogy túlélhessük a születés utáni állapotot. A frissen tojásból kibújt madarakat az anyjuk eteti, amit gyakran megfigyelhetünk, ahogy az anyamadarak fáradtságot nem kivélve egész nap ide-oda repdesnek a fészek, és a táplálék lelőhelyek között élelmiszert vagy bogarakat szállítva a fiatal madaraknak. Nos, ebben is ugyanazt a fáradtságot nem ismerő szüntelen energiát láthatjuk, mint ami az anyákban is megvan, és ennek az alapja, a motivációja az odaadó szeretet. Úgy gondolom tehát a mindennapi életben is, amikor valakin azt látjuk, hogy mosolyog ránk, tehát egyfajta szeretetet sugároz, abban a pillanatban ez a gesztus megszünteti bennünk a félelmet, és biztonságban érezzük magunkat. Ezek a tényezők olyan biológiai tényezők, amelyek mindannyiunkban megvannak. Right. I think as soon as we born, the child, no idea who is that person, or no idea of mother, but emotionally, biological factor, totally relying on that person. So there's so long mother physically touch the baby. The baby feel safe, very happy. When separated, feel unsafe, insecure, like that. Animal also like that. I notice, you see, some puppy, very small. Say at the time eye not open. Then a little sound and just try to seek mother's, what's that? Sorry. No, Oma? Oma? Mother's teeth, sorry. This certain thing, which come milk. You see, the sort of kid, the baby dog, still blind. You see, eyelid not open, but they have the ability to try to find that small thing. And as soon as that reaches their mouth, very, very happy, very peaceful. So there are tremendous affection between mother and child, their youngster. So we are also saying, I think the experience which we received at that time, ourselves helpless, ignorant, but mother's care, mother's affection really reach deep in our blood. So remaining whole our life, whenever we receive affection from others, we feel happy. Even at the time of death, all we know, both sides. Now we no longer remain together. One dying, one other remain. So now no longer friendship. It's no that, no longer use. Still emotionally,
much happier that a dying person surrounded by a good friend who really showing affection to him or to her. So that's the human nature of human life. Then another thing, this very body, person who is surrounded by affectionate person, this body also become healthier, stronger. Some doctor, medical doctor, scientist, they experimented. Two guinea pig, something like guinea pig, both wounded, same sort of wound, injury. And one injured the guinea pig, another friend, another guinea pig. That pig constantly received licking from other guinea pig. Other without friend, without companion. So no possibility receiving licking. So then they found the recover of the wound. The guinea pig which is receiving others sort of licking, that means showing affection. That wounded guinea pig receiving some affection from other. So recovery much faster, that one, than the other one who remained lonely. So that's the physical reaction. Although affection, no physical, just a mental expression, right? But that tremendous effect on body cell, like that. And then some scientists even told me anger, hatred, fear, these emotions actually eating our immune system. Other hand, affection, sort of genuine friendship, you see, these very helpful to sustain our immune system, sometimes even increasing. So that's the fact. Now scientifically, you see, they show this fact. Láthatjuk tehát, hogy abban a pillanatban, hogy megszületünk, szinte teljes egészében másokra, első lépésben is anyánkra vagyunk utalva. Ez pedig minden esetben így van, még akkor is, hogyha az újszületett kisbaba egyáltalán nem ismeri és nem is ismeri fel az anyját, mégis egyfajta belülről vezérelt érzelem, egy biológiai tényező, az diktálja benne, hogy ragaszkodjon az anyjához, és megtalálja valahogy az anyját és az anyja testét. Azt is tapasztaljuk, hogy valahányszor egy anya átöleli a gyermekét, akkor a gyermek rögtön biztonságban érzi magát. Amikor egy gyermeket elválasztanak az anyjától, akkor rögtön eluralkodik rajta a bizonytalanság. Megfigyelhető ugyanez az állatoknál is. Én magam is többször megfigyeltem, hogy az újszülött kiskutyák, igaz ugyan, hogy még a szemüket sem tudják kinyitni, és nem tudnak tájékozódni a világban, mégis önkéntelenül elkezdenek tapogatózni, és valahogy keresik, és meg is találják az anyjuk emlőjét, hogy az anyjuk szoptatni tudja őket, és mihelyt rátalálnak az emlőre, abban a pillanatban biztonságban érzik magukat. Mi ugyanígy vagyunk az emberi életben, és az édesanyánktól kapott odaadó szeretet, amit rögtön születésünk után tapasztalunk, egészen mélyen beleivódik a fizikai létezésünkben. És aztán ezt az alapvető érzetet egész életünk során magunkkal visszük, és valahányszor szeretetet tapasztalunk a környezetünkben, akkor ez boldogságot okoz, és ezt látjuk még akkor is, amikor
a halálra készülődünk, egy haldokló embernek igazán nem fűződik már semmi érdeke ahhoz, hogy barátságosságot mutasson mások iránt, mégis valahányszor szeretetet tapasztal, a haldokló ember is rögtön biztonságban érzi magát, és eluralkodik benne a boldogság. Éppen ezért elmondhatjuk, hogy valahányszor odaadó szeretet vesz körül bennünket, nem csak a lelkünk, de még a testünk, a fizikai valóságunk is elnyugszik, tehát a tudati hozzáállás, a szeretet hatással lehet a fizikai valóságra, a testünkre is. Természettudósok is kísérleteztek ezzel, beszámoltak olyan kísérletről, amikor két aranyhörcsögöt egyformán teszteltek, mind a kettőnek egyforma sérülést okoztak, csak hogy az egyik aranyhörcsög társak között próbált lábadozni, és a társaitól egyfajta szeretetet kapott, ugyanis a társai állandóan nyalogatták. A másik sérült aranyhörcsög el volt különítve a többiektől, és a többiek törődése vagy szeretete nélkül kellett, hogy kigyógyuljon a sérülésből, őt nem nyalogatta semmilyen társa, és azt figyelték meg, hogy az a sérült állatka, akit körülvettek a társai, és tapasztalta azoknak a törődő szeretetét, sokkal hamarabb kigyógyult a sérülésből, mint az, amelyiknek egyedül kellett lábadoznia. Mindebből az a tanulság, hogy a fizikai reakciók jelen vannak bizonyos mentális történések során, tehát a tudati attitűd, a mentális odaadó szeretet hatással tud lenni a fizikai valóságunkra is. A természettudományos kísérletek arról is beszámoltak, hogy, és erről az én természettudós barátaim is beszámoltak nekem, hogy a harag, a gyűlölet és a félelem olyan érzelmek, amelyek folyamatosan felemésztik, felzabálják az immunrendszerünket, és ezzel szemben a valódi barátság, az odaadó szeretet, az rendkívül jó hatással van az ember fizikai szervezetére is, igen jelentősen tudja erősíteni például az immunrendszert. And also, you see, scientists, they notice, or they actually experimented. Monkey baby, some monkey baby, together with their mother. And some monkey baby separated from their mother. Then they observe. Those monkey baby, young monkey with mother, always playful, happy mood. Those monkey baby who separate from mother, almost no sort of stay, no playing, always frustration, ready to fight. So we human beings also same. Then one occasion in Washington, one university, we discussed some compassion or relation with compassion and health. One doctor, one physician, according to his sort of experiment, he found that those people who often express words like I, my, mine, me, like that. So such people, greater chance of heart attack. He didn't explain reason. I analyzed, I thought, oh, it may be like this. The person who usually express, I think more honestly, some sort of very cunning people may express differently, isn't it? The reality, extreme self-centered attitude
but showing more compassionate. That's, you see, something exception. But honestly, you see, expressing their real sort of feeling. So then express their self-centered attitude. Just express my, I, like that. So that mental attitude, narrowing your whole outlook. So very narrow. So with that narrow sort of scale, right? Even small problem for you appears very big, unbearable. On the other hand, when the person think more concerned about others' well-being, your mind widened. So with that view, even serious problem of you, not that much sort of significant. Okay, there are thousands of people more concerned their well-being rather than yourself. You're alone. So then the mental reaction, much sort of today, much softer, I think. The narrow-minded sort of attitude, small problem, the reaction very strong. As a result, more fear, more frustration, more anxiety, more fear, result very bad for our health. And then also, we are social animal. So good relation with surrounding human companion is very essential. So if through extreme self-centered attitude, then it automatically develops suspicion, distrust. So with suspicion, distrust, very difficult to develop genuine human friendship. Those people who have some sense of others' well-being, the other consider something cherishing way. So your attitude, your sort of contact with them much easier, much positive. Result, no fear, no anxiety. So in human life, genuine friendship is very essential. Because we are a social animal. And genuine cooperation is very essential. Genuine cooperation based on trust. Trust based on honest, telling truth, transparent. Remain hypocrisy. How can develop trust? Without trust, how can develop friendship? If you are rich, due to money, you may have brought some more guests, but just superficial smile, few nice words, in deep inside, no respect. Even, I think, in deep inside, some kind of desire, how much I can steal from his money or from her money, that kind of attitude. No genuine friendship. Genuine friendship based on trust. So that's a basic human nature. So thinking these lines, then automatically we develop some kind of conviction. In order to get maximum benefit to myself, I should be honest. I should be compassionate. I should not do sort of
extreme self-centered attitude is suffer because it brings more suffering. It brings more trouble for me. It brings more worry. Also, it brings my sort of physical spoil my physical condition, like that. So, according to our human experience, we're born from mother. I think here, several thousand people here, everyone from our mother. Everyone generally experience with one's own mother's milk. Isn't it? Yeah, everybody. As they come to this planet, at first experience is mother's kindness, mother's affection. But then second, using our common sense, more reasons, more deeper sort of thinking, analyze, and we develop, we will get conviction. More altruistic attitude is the best way to bring inner peace and good health. Then here, including scientific finding. So these three reasons: common experience, using common sense, and using scientific findings, we can develop deeper awareness, importance of affection or compassion. So that way we can promote human basic values or human basic good qualities. Aggressiveness also part of human nature. Anger also part of human nature. But it is wrong. We take for granted these things. Some of these human nature supposed to protect us, protect ourselves. But meantime, these destructive emotions very bad for damaging our intelligence to see the reality. As I think on my lecture on Buddhism, I mentioned that when anger develops, we can't see the reality because much mental projection involved. So we can't see the reality. So therefore, in anything, even you want to destroy someone, even you want to harm others, your method should be realistic. Through realistic method, you get what you want. Any unrealistic method, you cannot get the goal. So, anger, fear, destroy you can't see the reality. Your mind becomes biased. Therefore, anger, fear, these are some realistic anger. Realistic fear is different, but usually these often become, become the obstacle to see the reality. So without knowing the reality, all our methods become unrealistic method. That definitely fail to get our goal. Right? So that also one aspect, these too much aggressiveness with greed, with sort of self-centered attitude, anger, fear, distrust, these really very harmful to carry normal function of human intelligence.
Clear? Too long. Sorry. Utaltunk az állatokkal végzett kísérletekre, ugyanilyen kísérleteket megfigyeltek embereknél és más állatoknál is. Például tapasztalhatjuk, hogy az újszülött kismajmok, amikor az anyjuk közelében vannak, akkor mindig játékosnak és boldognak tűnnek. Azok a kismajmok ugyanakkor, akiket elválasztanak az anyjuktól, rendszerint nem játszanak, folyamatos frusztrációt mutatnak, és sokkal hajlamosabbak arra, hogy kötözködjenek, illetve verekedjenek a társaikkal. Ezt figyelhetjük meg az emberi lényeken is, és erről számoltak be azok a tudósok is, akikkel egyszer az együttérzés természetét tárgyalva a Washingtoni Egyetemen találkoztam. Itt egy orvos arról számolt be, hogy meggyőződése szerint és megfigyelései, kísérletei szerint azok az emberek, akik gyakran mondják azokat a szavakat, hogy én, az enyém, én magam, saját magam számára, ezek az emberek sokkal nagyobb valószínűséggel esnek át szívinfarktuson, mint azok, akik kevesebbszer használják ezeket a szavakat. Természetesen ezzel nem állítjuk azt, hogy ha egyfajta fondorlatos taktikából elkerüljük ezeket a szavakat, akkor rögtön becsületes és jó akaratú embernek számítunk majd. Minden esetre azt mindenképpen tapasztalhatjuk, hogy az ilyesfajta szavak gyakori hajtogatása és a túlzott én központúság leszűkíti a látásmódunkat, és ez a beszűkült látásmód azt eredményezi, hogy a kisebb dolgokat is rögtön felnagyítjuk, hogy valamilyen problémával találjuk szembe magunkat, akkor a problémát hirtelen sokkal nagyobbnak látjuk, mint amilyen valójában. Ezzel szemben, hogyha törődő szeretetet mutatunk mások iránt, akkor ez kitágítja a tudatunkat, törődünk más emberekkel, és éppen ezért a felmerülő problémákat is a helyén kezeljük, és nem lesz annyira túlzott és heves a reakciónk, mint az ellenkező esetben. A beszűkült látásmód által okozott hozzáállás tehát felnagyítja a reakcióinkat, a felnagyított reakciók félelmet szülnek, a félelem frusztrációt okoz, és ez a frusztráció elidegenít bennünket másoktól, és megnehezíti a dolgunkat. Mindig figyelembe kell vennünk, hogy társas lények vagyunk. És mivel társas lényként létezünk, az én központú hozzáállás a társainkban gyanakvást és bizalmatlanságot szül. Ez a gyanakvás és bizalmatlanság egy idő után lehetetlenné teszi számukra, hogy irántunk szeretetet vagy törődést érezzenek, és ezáltal a saját magunk dolga is jelentősen megnehezedik. Hogyha pozitív hozzáállást fejlesztünk ki mások iránt, akkor tudatunk megnyílik, és ezért sokkal közelebb tudunk kerülni másokhoz. Itt természetesen az őszinte együttműködés szándékára és az őszinte bizalomra gondolunk. Az ilyesfajta őszinte bizalom, a másokban való hit, az mindig egyfajta őszinteségre épül. A tettetés, a színlelés semmiképpen nem táplálhat bizalmat és barátságot. Gondolhatjuk azt, hogy ha gazdagok vagyunk, akkor állandóan számos barát vesz körül bennünket. Az esetek túlnyomó részében azonban ezek a barátok nem táplálnak igazán szeretetet irántunk, a szívük mélyén gyakran inkább tiszteletlenek velünk szemben, és csak azt figyelik, hogy mikor lophatnak el tőlünk valamit. Az alapvető emberi attitűd, az alapvető emberi hozzáállás és érték tehát az, amikor önközpontúság nélkül önzetlenül tudunk megnyilvánulni és irányulni mások felé. Ez megóv bennünket a fizikai rosszulléttől és a többi szenvedéstől is. Az alapvető emberi érzékek, például érzelmek, például azok, amelyeket anyánktól tapasztaltunk, összekötnek bennünket. Azt hiszem, az a sok ezer ember, aki itt ül, mind egytől egyig tapasztalta már ezt az anyai odaadást, hiszen ezen a bolygón születtünk, és ezen a bolygón emberként az első odaadó szeretet, amit tapasztaltunk, az édesanyánk szeretete volt.
Nos tehát, úgy gondolom, hogy két száron is levezethetjük azt, hogy miért fontos az odaadó szeretet, az önzetlen együttérzés mások iránt. Egyfelől mindannyiunkban megvan ennek a tapasztalata, mint egy biológiai faktor, másrészt a józan ész is azt diktálja, hogy így viszonyuljunk az embertársaink iránt, hiszen így megkönnyítjük a saját boldogulásunkat és a saját dolgainkat is. Ez a két dolog tehát, a biológiai tényezők és a józan ész meghozhatják számunkra azt a meggyőződést, azt az elhatározást, annak a mélységes átélését és tudatosságát, hogy az együttérzés és az odaadó szeretet rendkívül fontos. Az agresszió minden esetben csak még rosszabb tényezőket szül. Igaz ugyan, hogy része az emberi természetnek, de rendszerint azt tapasztaljuk, ahogy erre a tegnapi előadásomban is utaltam, hogy a harag, a düh, az agresszió elhomályosítja a valóságra irányuló látásunkat. Ezek a kártékony, romboló érzelmek lehetetlenné tesszük számunkra, hogy valóban lássuk a valóság valódi természetét. Hogyha pedig nem látjuk a valódi természetet, akkor nem alkalmazhatunk helyes módszereket. Ezzel szemben még az önző emberek is arra törekednek, hogy helyes módszerekkel érjék el a céljainkat. Nekünk is helyes módszerekre van tehát szükségünk. A düh, a harag, az elhomályosítja a látásmódunkat, és elzárják előlünk a helyes módszer és a célok felé vezető utat. Minden esetben azt látjuk tehát, hogy a tudatunkat és még az egészségünket is károsítják az ilyesfajta érzelmek, mint az irigység, a harag, a félelem. So that is about secular ethics. I think I will stop now here. Now some questions. Ennyit szerettem volna tehát elmondani a világi szekuláris etikáról, és itt most a mondani valómat befejezném, és rátérnénk a kérdések közül néhányra, amennyire az időnk engedi. Tisztelt Őszentsége, melyik az a pont az emberek életében, amíg fontos, hogy teljesítsük és küzdjünk a vágyaink teljesítéséért, és hol kell megállni, leállítani a vágyainkat? Ezt természetesen az élet minden területével kapcsolatban kérdezem, párkapcsolat, gyerekvállalás, munkahely. Your Holiness, in one's life, there is the point until which you should strive to realize your wishes and your desires, to realize your objectives. And when is the point where you should stop with your efforts to try to realize these objectives, these desires, these wishes? And this, my question, is applicable to every part of our everyday life, that is partnership, raising children, workplace, everything. To which point should you strive to realize? That's quite a big question. Of course, any desire or object which we want to achieve, so firstly, we analyze, investigation, how much we can achieve. Then we should be realistic approach. Then we get more satisfactory result. If our approach, unrealistic approach, too big goal, which cannot materialize in any way, so that's important at the beginning. Then I think basically there are two things. Our goal for material values, and another internal value, that means peace of mind or calm mind. So these two categories, material value is concerned, in any case there is limitation. Even you
become billionaire, your greed is still may not satisfy. You want more, you want more. Finally, there is limitation. So that's one category. In any way, there is limitation. So in that field, better practice of contentment. The internal value, the mental levels of the value, here no limitation. More effort, more practice, more sort of result. Right? These good sort of mental quality increase, always increase, because it's not based on physical. Any value based on physical, there's limitation. Now, for example, eyesight, there's limitation because it depends on eye, organ, or brain, like that. The mental level, not based on physical level or neuron. The more training, more sort of development. So in that field, ideologically, discontent. Always make effort, try to improve. The scopes are there. Scope infinite. So usually we just sort of the opposite. The material field, where in any case there's limitation, we never contented. We always want more, want more, want more. Inner value is concerned, we contented. That's, I think, mistake. That I believe, and I want to share with you. Ez meglehetősen nagy kérdésnek fog bizonyulni. Minden esetre úgy gondolom, a legfontosabb mindig az, hogy elemezzük a helyzetünket. Tárjuk fel, hogy mire vagyunk valóban képesek, mi az, amit reális értelemben lehetséges elérnünk. Hogyha egy nem realisztikus megközelítést alkalmazunk, akkor olyan célt tűzhetünk ki magunk elé, amit képtelenek vagyunk teljesíteni, és az ilyesfajta célkitűzésekkel kapcsolatosan úgy gondolom, hogy mindig különbséget kell tennünk két kategória között. Az egyik a materiális javak, a materiális környezet építése, a másik pedig a belső lelki béke, tudati béke, a belső békénk. Az első szinttel kapcsolatosan, amikor a materiális körülményeket próbáljuk halmozni, úgy gondolom, hogy ebben a tekintetben mindig korlátokat fogunk tapasztalni. Hiszen a materiális javak halmozásában soha nem érhetünk a törekvéseink végére. Hiába leszünk milliómosok vagy milliárdosok, mindig lesz még, amit fel akarunk halmozni, mindig lesznek még olyan materiális dolgok, amiket meg akarunk szerezni. Ez a fajta kapzsiság mindig kielégíthetetlennek fog bizonyulni, soha nem szerzünk megnyugvást és kielégülést, és egy idő után a dolog addiktívvá válik. Ezzel szemben a másik szinten, a belső béke megteremtésére való törekvés szintjén soha nem tapasztalunk korlátozottságokat, hiszen ezen a területen minél többet gyakorlunk, annál nagyobb lesz a sikerünk, annál jobban növekszik bennünk a belső béke, és ez a fajta törekvés mindig meghozza a sikerét. A fizikai szinten tehát mindig korlátokba ütközünk, így van ez például a látásmóddal is. A fizikai látás mindig korlátozott, hiszen bizonyos fiziológiai folyamatoktól, így például a látó neuronoktól függ, ezzel szemben a belső látás az korlátok nélküli, és soha nem ütközik akadályokba. A materiális javak halmozása, a materiális dolgok építése tehát mindig frusztrációt okoz, ezzel szemben a spirituális belső békére való törekvés soha nem ismer korlátokat. Ezt szerettem volna megosztani veletek. Next question. What does it mean to find our true self? How can we do that? What should we do? And how could we know if we have found it? Mit jelent az, hogy megtalálhatjuk a saját
valódi énünket. Susuzermanye. Hogyan tudjuk ezt megtenni, és mit jelent ez? Mikor vesszük észre, hogy elértük? Kare? I think that's a philosophical question. And also I think due to different philosophical view, I think there are different explanation. So I think leave it. Okay. Ez egy filozófiai jellegű kérdés, és mivel különféle filozófiák különféle választ adnak erre a kérdésre, ezért ezt a kérdést most nem tudjuk érdemben megválaszolni. Next question. Your Holiness, what is your opinion about eating meat? The animals that we eat, animals that we hunt, kill and eat, they also want to live. I wonder what they feel towards us. What is the effect of eating meat on the human intellect, on the human mind? I think 1,000-year-old tradition, vegetarianism. I think that's something very, very good. In Tibetan, traditionally, of course, some area in Tibetan plateau, there's no sort of vegetable, of course, no fruit, these things. And then ancient times, it's difficult to communicate. Therefore, their life entirely depends on animal. Milk, meat, skin, fur, like that, right? So basically Tibetans, Buddhist, but meantime non-vegetarian. Then my own case, my age, I think, 14, 15, I changed the official festival. Previously, non-vegetarian food, a lot of meat, different kind of meat, dry meat, fresh meat, boiled meat, unboiled meat, like that. So I turned all these official sort of festival turn into vegetarian food. Then, after 59, I came to India. And about 65, I try become vegetarian. So next, about 20 months, I remain vegetarian. Then some problem. What's the kasati meat? One gallon, what's it? Gallbladder problem start. And at that time, due to that illness, my whole body become yellow. Nail, eye, everything become yellow. So later I describe, at that time I become truly living Buddha. Not through meditation, but through illness. So then, I think around 67, I again returned to previous sort of diet. So non-vegetarian. But however, they say, if meat available, then twice a week, like that. And then also, meantime,
Not meantime, they later, afterward, they all, our monastic institution, the bigger monastic institution, all their common kitchen stopped serving meat, vegetarian food. And some schools also, their common kitchen, voluntarily give up serving meat. And then all Tibetan settlement in India. Originally, some plan with the NGO helper, some organization providing poultry, piggery, like that. But we decided not open piggery, fishery, poultry. But one settlement, or one or two, I think two settlements, kept some poultry, they say only for egg. Then I asked, after the period for giving egg, then what to do? There's no clear answer. Few hundred hand, you say, after finishing egg, just kept feeding, also expensive. So then distributed to each family, that also burden. So then difficult. So I asked, if the poultry for egg is really necessary for economic reasons for the settlement, then I have no idea. I have nothing to say. If not that much important, then please close these poultry. So now last, I think 2 decades, all settlement, no poultry, and right from the beginning, no piggery, no fishery, like that. So that's our own sort of small contribution regarding promotion of vegetarianism. Then also Tibetan Buddhist center in different parts of the world. Individual, up to them, but the sort of festivals or something should serve vegetarian food, like that. So mental what effect on mind? That's difficult to say. I don't know. But then another sort of thing. Ecology field, ecology matter. The big farms, beef farms, these, and also poultry, piggery, I think very bad for ecology. And also the way feeding animal. Just sort of try to grow rapidly, unnaturally, and become fat using some chemical. That was very bad for our health. Now scientists now saying these things. So-called organic sort of organic sort of production, better for our health. So recently, from time to time, certain sort of illness due to beef, pork, chicken. I think we should have some limitation. Mercilessly produce millions of these animals and then kill. Then there are some reports. The number of fish in some area now reducing because of overfishing. These are really terrible. And meantime, the entire human being should be vegetarian. That also impractical, difficult. But I think important to educate human being, mercilessly raising these animals and mercilessly sell without feeling of their life, their pain,
and without respecting their life is, I think, wrong. Certainly wrong. But we have to educate. These you see, cannot make rule way, but through education, through awareness. That's my view. A kérdés tehát úgy szólt őszentségének, mi a véleménye a húsevéssel kapcsolatban. Azok az állatok, amiket megölünk és megeszünk, ők is élni akarnak, vajon mit éreznek irántunk? Milyen hatással van a húsevés az emberi tudatra? Nos, a vegetáriánizmusnak évezredekre visszanyúló hagyománya van, ezt a hagyományt tehát mindenképpen tisztelnünk kell. Tibet bizonyos területein is létezett ez a hagyomány, ugyanakkor vannak olyan tibeti területek, így például a tibeti fennsík, ahol egész egyszerűen nem lehetséges zöldségeket, növényeket termeszteni. Az itt élő emberek teljes egészében az állatokra vannak utalva, és csak az állatokon keresztül tudják túlélni az ottani körülményeket. Az állatok húsa, bőre és szőrméje az, ami lehetővé teszi számukra a körülmények túlélését. Ami a saját magam helyzetét illeti, emlékszem, hogy talán 14-15 éves lehettem, amikor még Tibetben a nagy vallásos rendezvényeken, fesztiválokon rengeteg féle húsételt, főtt húst, sült húst, mindenféle húsételt szolgáltak fel. Ezen a ponton ugyanakkor ezt betiltottam, és onnantól kezdve a nagy vallásos fesztiválokon nem szolgáltak fel, vagy ünnepségeken nem szolgáltak fel húsételt. Utána 1959-ben Indiába menekültem, és ha jól emlékszem, körülbelül 65 körül megpróbáltam átállni a húsmentes étrendre, és vegetáriánus étrendet követtem körülbelül 12 hónapig. Akkor azonban problémák támadtak az epehólyagommal, és teljesen besárgultam. Sárga lett a szemem, sárga lett a körmöm, mindenem besárgult, tehát azt mondhatnám, hogy elértem az igazi buddha állapotot. Sajnos nem a meditációnak köszönhetően, hanem egy betegségből kifolyólag, de a betegség miatt szükségessé vált aztán ismét, hogy húst egyek, így aztán én magam visszaálltam a húst is tartalmazó étrendre. Ugyanakkor azt is látjuk, hogy az indiai számüzetés kezdetével egyre több nagy tibeti kolostor és intézmény állt át húsmentes étrendre, tehát a nagy vallásos intézmények konyhája nem alkalmazott már húsételeket, és ezt látjuk szinte az összes tibeti településen is, leszámítva 2 tibeti települést, ahol már a fennhatóságom alatt azt jelentették, hogy ott mindenképpen szeretnének szárnyasokat tartani, de pusztán azért, hogy tojást toljanak ezek a szárnyasok, ezek a tyúkok. Ez rendben is van, de aztán megkérdeztem tőlük, hogy mi lesz a szárnyasokkal, a tyúkokkal, hogyha már nem tojnak több tojást, akkor ezzel a több száz tyúkkal vajon mit csinálnak? Hát azt mondták, hogy akkor ezeket a tyúkokat továbbra is etetni kell. Igaz, hogy már tojásra nem tesznek szert, de táplálékra szükségük van maguknak az állatoknak, ez tehát egy teljesen veszteséges vállalkozásnak bizonyult volna így, ezért aztán megkértem ezt a 2 települést is, hogy ne tartsanak fenn szárnyas telepet, mint ahogy immár egyetlen tibeti településen sincsenek sem halgazdaságok, sem sertéstelepek, sem szárnyas állatokat tartó telepek. Ez tehát a mi magunk kis hozzájárulása az indiai kultúrához, amióta az indiai számüzetésben való lét elkezdődött számunkra. A nagy vallásos eseményeken ugyanígy nem szolgálunk fel már húst, de ami a húsevésnek a tudatra való hatását illeti, hát ezt a kérdést nagyon nehéz megválaszolni. Nem is nagyon tudom, mi lenne erre a pontos válasz, azt azonban fontosnak tartom hangsúlyozni,
hogy a mértéktelen húsevés és hústermelés rendkívül súlyos ökológiai problémákat okoz napjainkban, és ez a folyamat már jó ideje megy. Látjuk, hogy óriási marhatelepeken, sertéstelepeken, szárnyas telepeken óriási mértékekben termelik a húst, és ezek az állatok mind szörnyű természetellenes körülmények között élnek, nagyon gyakran vegyszereket alkalmaznak a takarmányokban csupán azért, hogy gyorsabban meghizzanak. Azt hiszem, hogy ez egy rendkívül helytelen tevékenység, és ezzel szemben az organikus termelés az sokkal elfogadhatóbb. Úgy gondolom tehát, hogy nem lehet azt kívánni, hogy az egész emberiség, minden egyes ember váljon vegetáriánussá, de mindenképpen fontos bizonyos korlátozásokat bevezetnünk magunk számára. Nagyon aggasztó jelenség az is, hogy a tengerek bizonyos és az óceánok bizonyos területein egyre inkább pusztuló félben van a halállomány a túlzott lehalászás miatt. Következésképpen gyakorlatiatlan és lehetetlen kívánság lenne minden embertől azt várni, hogy váljon vegetáriánussá, de rendkívül fontos, hogy oktassuk, hogy tanítsuk az embereket arra, hogy a mértéktelen és kíméletlen nagyüzemi hústermelés az helytelen. Yes. Now, next question. What are the most important values we should teach our children? Most important values we should teach our children. Most important at this moment, taking medicine. A kérdés tehát az, hogy melyek a legfontosabb értékek, amelyeket a gyermekeinknek tanítanunk kell. Tibetan medicine. I think yesterday I think one question isn't involved about medicine. So. Egy kis türelmet kérek, be kell vennem a gyógyszereimet. Ezek azonban tibeti gyógyszerek, és a tibeti gyógyszerekről tegnap már beszéltünk. So the most important, my view is, at young age, like this morning, so we carry some sort of serious sort of lecture on Buddhism and also meditation. There's some very young children. I think, they use maximum freedom, running here, go there. So they're at young that age. I think they do not consider importance of social background or whether rich or poor or educated or uneducated. They don't care. So long, you see, the other one play together, smiling. I think that's very pure mind. At that time, they are very much appreciate others' affection, others' care. So now, gradually, age growing, you get the feeling of more independence, less and less relying on others' care. Then the appreciation of others' affection, not much sort of relevant. Others' affection, not much relevant, that kind of feeling. So at that level, I think we need, through education, reminds them the affection is very important for our life. And you yourself should be more affectionate person. It is best interest for yourself. But through awareness, through education, that's very important. I think in America and also Canada, you see, a number of occasions, some serious discussion or dialogue, the importance of
subject of love and compassion, affection in modern education system, or another word, moral ethics in modern education system. A lot of sort of talks. Last year, the Quebec, Montreal, you see, several universities in Montreal state, now they change some sort of, what's the religious sort of teaching. So then they had, at that time, some special sort of teachers training, how to introduce moral ethics in secular education system. They invited me. I also to talk, some discussion. So there are some people now really working or research how to introduce in modern education system about moral ethics on secular basis. So eventually, I hope some sort of new ideas, the way introduce, I mean, the way educate through public school, through secular education school, the moral ethics without touching religion. And meantime, parents in the family, equally important to suggest, to advise. And also, you see, the subject like history, just a word, just a knowledge, okay. But the subject, compassion, affection, through demonstration, educate them, not just a word. A parent or teacher talking compassion and showing angry face, impossible to bring conviction in their mind. So through action, genuine sort of loving kindness, real sort of, what's the affection, through action. Then meantime, some explanation to children. I think that's very important. And also teacher, although the curriculum not include this subject of moral ethics, secular basis, but you can, teacher may, I think, tell or teach your student about these moral ethics or values. So in any way, I think present a lot of problems we are facing. Some are nature disaster beyond our control, but some actually man-made problems, like the terrorists, the fear of terrorism, and conflict among the in the name of different religious traditions between Catholic, Protestant in Ireland, and between Sunni, Shia conflict in Afghanistan, in Pakistan, in Iraq, like that. These are man-made problems. And also some cases, some problem on the basis of discrimination. As I mentioned before, fundamentally we are same human beings. Everyone have the same right, be happy, but making discrimination. These, due to that, some unnecessary problem. In India also, I really feel proud. India's sort of 1,000-year-old tradition of ahimsa, non-violence, a tradition of religious harmony. Really, I feel proud remain in India, this sort of tradition. Meantime, caste system, some discrimination on the basis of caste. These are outdated. We must address seriously. So problem due to these things are man-made problems, our own creation.
any problem which our own creation, we must have the ability or right to change these things. This I strongly feel like that. I heard some island in Pacific area, in Pacific Ocean, some area, mother is the main sort of person in the community, in the family. So female dominance, some kind of female sort of special sort of right for female, for mother, particularly the mother. I think we should learn more from their tradition. Oh. Úgy gondolom, hogy egészen fiatal korban megfigyelhetjük a gyerekeken, hogy nem nagyon törődnek még azokkal a tényezőkkel, amelyekre aztán mi később rendkívül nagy figyelmet fordítunk, nem törődnek a társadalmi háttérrel, játszani szeretnek, mosolyogni, együtt szeretnek lenni a társaikkal, mint ahogy azokon a kisgyerekeken is láttuk, akik részt vettek itt a délelőtti beavatáson. Hát hogy is mondjam, kihasználva az alkalmat, maximálisan éltek a szabadságukkal, és alkalmanként föl alá rohangáltak, és egész egyszerűen őket ez a tevékenység érdekelte. Éppen ezért azt látjuk, hogy ebben a korban, a kisgyerekkorban még teljesen nyitott az ember tudata, a gyermekek rendkívül fogékonyak az odaadó szeretet iránt. Később aztán, amikor elkezdünk felcseperedni és felnövünk, akkor egyre jobban elhatalmasodik bennünk az a tudat, hogy önállóak, függetlenek vagyunk. Nem kell másoktól függenünk, éppen ezért csökken bennünk a fogékonyság, a másoktól, vagy akár édesanyánktól tapasztalható odaadó szeretet iránt. Ez a fogékonyság csökken. Úgy ítélem meg, hogy a legfontosabb érték, amit gyermekeinknek taníthatunk az, hogy újból és újból figyelmeztetjük őket ennek az odaadó szeretetnek a fontosságára, hiszen máskülönben ez elkalódik, elvész. Rendkívül fontos a modern oktatási rendszerekben is a szeretetnek, az együttérzésnek, az odaadó törődésnek a hangsúlyozása. Emlékszem, néhány évvel ezelőtt Quebecben, Montrealban egy szimpóziumot, egy tanácskozást tartottak arról, hogy hogyan lehetne a szekuláris etikát, a világi erkölcsöt belevinni valahogy a modern közoktatásba, modern oktatási intézményekbe. Engem is meghívtak oda, én is tartottam előadást, tapasztaltam tehát, hogy vannak törekvések arra, hogy a modern oktatásrendszer tartalmazza ezeket az etikai megfontolásokat. Úgy gondolom, hogy végül kialakulnak majd azok az eszközök, amelyeken keresztül lehetséges lesz a modern iskolákban is alkalmazni az oktatás elemeként ezt a modern szekuláris etikát. Ugyanakkor addig is rendkívül fontos, hogy a szülők újból és újból tanácsokkal szolgáljanak a gyerekek számára, és fontos természetesen az oktatás során az, hogy tényeket tanuljanak meg a tanulók is, a gyerekek. Fontos például a történelem, de ugyanilyen fontos az együttérzés és a szeretet is, és nagyon fontos ez a tanárok részéről is. Olyan tanárokra van szükség természetesen, akik valóban belülről éreznek odaadó szeretetet a növendékek iránt, és nem csak látszólag táplálnak irántuk szeretetet, míg tulajdonképpen belülről egyfajta dühöt vagy haragot éreznek irántuk. Fontos tehát, hogy tanítsuk a gyerekeket, és be kell látnunk, hogy mai világunkban számtalan olyan tényező van, amit nem tudunk befolyásolni. Rendkívül sok olyan tényező is van ugyanakkor, amiket saját magunknak köszönhetünk, és amiket tudnánk befolyásolni. Itt van körülöttünk például a terrorizmus által okozott félelem, vagy a rengeteg konfliktus, amelyeket nagyon gyakran világvallások nevében robbantanak ki. Ott van a protestáns, katolikus feszültség Észak-Írországban. Ott van a szuniták és a síták között dúló feszültség Iránban.
Azt tapasztaljuk, hogy vallásos országokban is túl még mindig a megkülönböztetés, a diszkrimináció. Én magam személyesen rendkívül büszke vagyok arra, hogy Indiában élhetek, egy olyan országban, ami az erőszakmentességnek több évezredes hagyományára tekint vissza, mégis még ebben az országban is továbbra is tapasztalható diszkrimináció és erőszak. Úgy gondolom, hogy érdemes lenne figyelembe vennünk azt, hogy még mindig vannak a tudományos megfigyelések szerint is olyan közösségek, és korábban még nagyobb számban voltak, ahol az anya volt a közösség központi alakja. Ezeknek az anya uralmú társadalmaknak, az anyát középpontba állító társadalmaknak rendkívül fontos üzenete lehet számunkra a mai világban is. Next question. Következő kérdés. Your Holiness, if we do believe in incarnation or reincarnation, then why are we concerned about overpopulation on the earth? Why are we afraid of overpopulation if the reason for that is reincarnations? Isn't there a contradiction? No. From the Buddhist viewpoint, and also I think some ancient Indian tradition, the world, limitless world. I think obviously, use common sense now. Billions of galaxies there. So out of billions of galaxies, only this planet, only this solar system, and only here, a human being there. It's difficult to say. So there must be sort of billions of same planet which can support life. So among them must be human form of life, must be there. So we are something like tourists, come from some other space, come here, spend 100 years, then again go somewhere. That's from Buddhist viewpoint. So no contradiction. Úgy gondolom, hogy nincs a túlnépesedés és a reinkarnáció között ellentmondás, hiszen ha belegondolunk, a józan ész alapján is beláthatjuk, hogy itt ezen a bolygón az élet több száz vagy több millió éve tart, de azt is be kell látnunk, hogy lehetetlen azt feltételezni, hogy ne legyen még több millió vagy több milliárd olyan bolygó, amelyik valóban képes az ilyesfajta élet fenntartására. Hogyha ebbe belegondolunk, és a buddhista látásmód szerint mindenképpen el kell tudnunk képzelni, hogy számtalan ilyen bolygó létezhet még, akkor azt is beláthatjuk, hogy ebben az életünkben, most ezen a bolygón csak egyfajta turisták vagyunk. Most éppen ide születtünk, leéljük az életünket, vagy az emberiség eltölt itt bizonyos fajta időt, de utána aztán könnyen elképzelhető, hogy éppen egy másik helyre tesszük át a székhelyünket. Next question. Does Your Holiness believe that in your lifetime, in the coming 20-40 years, the major religions of the world will become able to cooperate and work together towards the realization of one common goal? And what is your advice for the average human being, for the general public in the audience? What can we do for such a dialogue of the major world religions? I think the last few decades, I think obviously the late Pope, he initiated RCC meeting.
not only as the leaders of different Christian denomination, but also some Asian religion, Buddhist, like some Buddhists, and also some, I think, Hindus, like that, and some, I think, Muslim. So I think Vatican, I think their document now use the word as a pluralism, plural word, religions. So it seems now worldwide, this is the concept of several religions, now growing. So now here, I think one important is concept of one religion, one truth, and concept of several religions, several truth. These two things apparently contradictory. Both are important. Now, how can overcome contradiction? One concept of one truth, one religion, in the terms of one individual, that's very important in order to strengthen your faith towards one's own religion. The concept of one truth, one religion for that individual case. In the terms of community, in the terms of several people, now, for example, in this very moment, already the different people with different religion already here. So the fact is, several truth, several religion. I think I think the views, several religions, several truth already exist here. So now, in terms of individual, concept of one truth, one religion is relevant. In terms of community, concept of several truths, several religion is relevant, like that. So no contradiction. So here we have to make distinction. Faith, respect. Faith towards one's own religion. Respect to all religions. So no contradiction. So it is growing. Now still, I think we need more effort. You see, usually I have is 4 sort of ideas, and myself is in practice, implementing. Now last, I think, 75 years, or more than 30 years. More than 30 years. Since 75, I started implementation of these 4 methods. Number 1, meeting with scholars from different traditions, and through sort of academic level, what similarities, what differences. When we found differences, for example, yesterday or this morning, I mentioned in philosophical field, big differences. So these big differences of philosophy, different view, what is the purpose? Then same purpose. Then second, dialogue between practitioners. They are real deep experiences. That really brings deeper understanding of other traditions' value and potential. Very useful. And third, pilgrimage. Group involve different faith. As a one group pilgrims to different sort of holy places of different tradition. This spirit I had as a pilgrim in France, Lourdes, in Spain, Casa. Such things happen. Casa. Such the means just happen.
I forget the name. No. Montserrat, not that. Fatima. In Portugal. Fatima. Then, of course, Rome and Jerusalem. And once you say, my sort of lecture on gospel, Christian gospel, to Christian group in England. As a sort of return, some Christian brothers, sisters came to India, actually came to Bodh Gaya, and I think few days sort of dialogue. So each morning, the Christian brothers, sisters, one group, Christian brothers, sisters, each morning spend half an hour under a Bodhi tree, some meditation, some silent meditation, like that. It is very useful. It's an immense sort of vibration. Your experience can experience some vibration from these holy places, like that. One time in Lohud, in front of Jesus Christ, I felt sort of immense sort of admiration or appreciation. This holy place provides immense benefit, inspiration to millions of Christians. Like that. And the Fatima, one morning we visit one holy place there, one small Mary statue like this size. We spend some time in the front of Mary statue, silent meditation. Then when we leaving, I turned back that small statue. It actually, if not, is my eye something wrong. Otherwise, I actually saw smiling that small statue. So I felt some kind of blessing from Mary, like that. Of course, technically, I am not a follower of Mary. I am not a follower of Jesus Christ. But I genuinely respect, admire that tradition. So I think I got some blessing like that. So that's one method. Then the fourth method, like Assisi meeting. Head of different traditions come together and speak same voice, peace, spirituality. So these now ongoing, one method, you see, promote closer understanding different traditions. A kérdés tehát még egyszer úgy szólt, még őszentsége And életében. most important, wider contact. That's very essential. Wider contact? Context. Wider contact. A kérdés tehát még őszentsége életében az elkövetkezendő 20-40 év során képesek lesznek-e a nagy vallási vezetők együtt dolgozni egy közös cél irányába közösen. Ehhez mi egyszerű emberek milyen tanácsot kaphatunk? Úgy vélem, hogy ebbe az irányba rendkívül pozitív jelek mutattak az elmúlt évtizedekben. A buddhista és a nem buddhista vallási felekezetek is egyre nagyobb hajlandóságot mutatnak arra, hogy párbeszédet folytassanak egymással, és egyre gyakrabban halljuk a vallásos pluralizmus kifejezést is. Meggyőződésem, hogy ezzel kapcsolatban egyfajta ellentmondást kell először is feloldanunk, hiszen láthatjuk, hogy ha egy vallás egy igazságot jelent, több vallás pedig több igazságot, akkor a közös cél érdekében való munkálkodás megnehezítheti ez a fajta ellentmondás. Úgy gondolom azonban, hogy
ezt a két dolgot külön kell választani. Az egyetlen vallás, amit egy személy követ, az rendkívül fontos lehet annak az egy személynek, annak az egy illetőnek a számára, hiszen ott az elkötelezettséget az az egy vallás hozza. Ha ugyanakkor egy közösséget tekintünk, egy nagyobb emberi csoportosulást, akár ezt a mostani alkalmat, akkor már rögtön azt tapasztaljuk, hogy több ember esetében több vallásról beszélünk. Itt most is a hallgatóság között számos vallás képviselője helyet foglal, és ebben az esetben a több vallás, több igazság tétel működik és alkalmazandó. Úgy gondolom tehát, hogy a valláshoz a hitnek van köze, a tisztelet, az egymás iránt érzett tisztelet azonban minden vallásban működik, és minden vallásra alkalmazható. Én 35 éve, 1975-től kezdve folyamatosan tevékenykedek annak érdekében, hogy ezt a fajta dialógust megteremthessük, és ezt 4 fő tevékenységen keresztül igyekszem szorgalmazni. Az első fő tevékenység vagy célkitűzés az, hogy folyamatosan találkozom más vallások vezetőivel, képviselőivel, és egyfajta filozófiai folyamatos vitát és eszmecserét folytatok velük, annak érdekében, hogy tisztába kerülhessünk egymás célkitűzéseivel és az esetleges közös célunkkal. A másik fő célkitűzés az, hogy folyamatos kapcsolatot és párbeszédet igyekszek fenntartani a vallásos emberekkel, a konkrét gyakorlókkal, hiszen meggyőződésem, hogy a vallásos úton járók személyes tapasztalatai és a velük szerzett személyes tapasztalat elmélyítheti a látásmódunkat. A harmadik fő tevékenység az, hogy zarándoklatokat teszek más fő vallások szent helyeihez. Így jártam például Portugáliában a Fatima zarándokhelyen, jártam természetesen Rómában és Jeruzsálemben, és ezeken a helyeken rendkívül értékes, fontos tapasztalatokra tettem szert. Ugyanígy működik ez a másik irányba is. Én magam például részt vettem keresztény testvérek gyülekezetén egy összejövetelen, amikor együtt vettünk részt a szent szövegek tanulmányozásában. Ugyanígy meghívtam keresztény testvéreket Bodgajára, hogy ott a Bodhifa alatt egy vallásos ünnepség keretei között minden nap fél órát meditációval és csendes elmélyültséggel töltöttek, és ezek a keresztény testvérek is a beszámolóik szerint rendkívül érdekes és elmélyült tapasztalatokra tettek szert, hiszen én magam is úgy gondolom, az ilyesfajta szent helyeken, a fő zarándoklat helyeken mindig érezhetünk egyfajta különleges vibrálást. Nekem is többször volt ilyen tapasztalatom, egyszer például egy Jézus kép előtt éreztem hirtelen óriási megvilágosodást. So one time in Nigeria, I tried to practice that. I asked the Muslim leader in one place called Nigeria, one important town. So once I had opportunity to visit there. So there one Muslim mosque, one very big one there. So I asked the head of the religious, the religious community, an imam. So he agreed. Actually, you see, he also want to join with me, pilgrim, that mosque. When I reached there, imam already there, he received me. And I also usually, when I had this kind of pilgrimage, I also had the Muslim hat on white hat. So when I reached there, some young Muslims remained in the front of the cathedral, stopped me. Then impossible to enter. So I waved,
and then I left. That also one experience. You see, some young Muslim not happy. One non-Muslim used to come or visit here. Tehát nekem is számtalanszor voltak ilyen megvilágosító élményeim. Egyszer egy Krisztus kép előtt, másik alkalommal Fatimában, amikor a Szűz Mária szobor előtt... Lagos. A fatimai Szűz Mária szobor előtt csendes meditációba helyezkedtünk a társaimmal együtt, aztán amikor az ottani vendéglátóim elkísértek onnan, én visszafordultam és visszamentem a Szűz Mária szoborhoz, és hát lehet, hogy a látásom hagyott cserben, de én magam mindenképpen úgy emlékszem, hogy úgy láttam, hogy a szobor visszamosolygott rám. Ennek nyilván az lehetett az oka, hogy igaz ugyan, hogy nem vagyok Jézus Krisztus vagy Mária követője technikai értelemben, mégis óriási tiszteletet érzek ez iránt a vallás iránt, és valószínűleg ebből a tiszteletből fakadóan részesültem Mária áldásába. A negyedik fő tevékenység, amelyre törekszem, az, hogy összehozom a vallási vezetőket. In India, the famous mosque in Delhi, Kasa, Jama Masjid. I once, a few occasions, I sort of visited at one, you see, with the Muslim head, and then prayed together. They went like that, you know, and then go like that. So the next morning, many Indian newspapers, you see, they appeared the picture with Muslim head, and they went like that. So I thought, oh, maybe some reaction from some hardliner Hindus. I thought, I had a little bit sort of anxiety, but every sort of people appreciate. You see, that my visit, you see, bring more closer different community with a different faith. Then also, you see, in India, the one Sufi sort of was the most sacred place in Ajmer. So they invited me. I went there. Really, and early morning, I think local time about 4 o'clock. 4 o'clock. So I participated in their prayer meeting. The 100,000 pilgrimage come, and I sit beside the Imam, the Muslim leader, like that. So I really enjoy. Only problem is too many people in heat, some bad smell. That's the only problem. Otherwise, very nice. Tehát a negyedik tevékenységemmel arra törekszem, hogy állandó kapcsolatot és párbeszédet kezdeményezzek a különféle vallások képviselői között a békéről, és ezt a párbeszédet és állandó kapcsolatot szélesítsem és fenntartsam. Éppen ezért számtalan olyan élményről számolhatok be, amik pozitív élmények voltak, és amelyeket más világvallások képviselőivel együttműködve éltem át. Egyszer például egy rendkívül fontos nigériai lagoszi mecsetben az ottani muzulmán vezető, a közösség vezetője, az imám arra invitált, hogy imádkozzunk együtt, és ebből az alkalomból én magam is felvettem az ottani hagyomány képviselői által használt fejfedőt, imakalapot, és együtt vettünk részt ezen az alkalmon, és ez egy rendkívül érdekes és fontos tapasztalat volt számomra. Ugyanakkor arról is beszámolhatok, hogy egy másik alkalommal, ugyanilyen alkalomból
mecsetbe, ahova meghívtak, az ott sorfalat álló fiatal muzulmán hívők nem engedtek be. Egyszerűen lehetetlenné tették, hogy az imámmal belépjek a szent helyre, tehát azt is megtapasztaltam már, milyen az, amikor a közösség egy része ellenszenvet táplál a másik vallás vezetője vagy képviselői iránt, de ugyanígy például Indiában a Jama Masjid mecsetben vettem egyszer részt egy közös imádságon, és az ottani muszlim vezetővel együtt imádkoztam, és elvégeztem azokat a szertartásos mozdulatokat, amelyeket elvégeznek az ilyesfajta gyakorlat során, és másnap megjelent egy kép rólam a helyi újságokban, ami azt ábrázolt, hogy a Dalai Lama éppen a muzulmán szertartás vallásos mozdulatait végzi, akkor egy kicsit aggódtam, hogy vajon mi lesz erre a reakciója a helybéli keményvonalas hindu közösségeknek, de nagyon kellemes meglepetésként azt tapasztaltam, hogy mindenki elfogadta ezt a fajta magatartásomat, és mindenki úgy értékelte, hogy ezzel is a különféle vallásokat próbáltam közelebb hozni egymáshoz. Ugyanezt történt az esmajai szent szufi szentélyben, ahol ugyancsak együtt vettem részt egy vallásos alkalmon az ottani vallásos vezetővel, és együtt elmélyültségbe helyezkedve láttuk, ahogy több tízezer vallásos gyakorló és hívő vonul el előttünk. Ez kora reggel volt, valamikor 4 órakor, és az egész nagyszerű élmény volt, leszámítva mondjuk azt a szörnyű szagot, amit a több tízezer hívő együtt léte okozott ezen a helyen, de ezt leszámítva nagyszerű élmény volt az egész. Finish. Thank you. Now should we end? Köszönöm szépen! Sit down, sit down, sit down. Now, we would like to thank His Holiness not only in the name of the Buddhist community of Hungary, but also in the name of all those who attended the teaching physically in this auditorium or through webcast, for giving us His blessing and teachings that is based on multidisciplinary cause and effect on human action and its consequences. If we really follow His teaching and initiate them into practice, we will definitely generate peace and prosperity to our inner family, which will then result in genuine compassion, love, tolerance within our family, community, and likewise in the whole worldwide. His Holiness is unwaverably constant in his genuine personality, as clear as crystal from years and decades that generate confidence and the inner strength in us to overcome fear. Thank you, Your Holiness, immensely for your wise teaching on Buddhist philosophy, for having performed Chenrezig initiation, and finally for your talk on art of happiness. We ask His Holiness to remain among us for a long time and allow us His blessing spread all over mankind through His wisdom and compassion. We wish that His prayers concerning Tibet should come true. As per today's statistics, there were 22,000 people attending His teaching in this auditorium for the 2 days, plus 40,000 people who attended his teaching through webcast. This is why the reason we, the organizing committee, and on behalf of all the people gathered here, would like to invite His Holiness once again to Hungary. Thank you, Your Holiness. Thank you. Immáron nem csak a szervezőbizottság, hanem minden résztvevő nevében is, akár itt volt, akár az interneten keresztül csatlakozott,
szeretnénk megköszönni őszentségének, hogy részesített bennünket bölcs együttérzésében, együttérző bölcsességében. Ha a hétvégén hallott tanításokat a mindenre kiterjedő okokozatról, a függő keletkezésről képesek lennénk megérteni, gyakorolni és jelentésükkel egyesülni, akkor nem csak belső értékekkel, erőkkel gyarapodnánk, hanem külső világunkban is békét teremthetnénk a vallások, az etnikumok, de még akár a hit és a tudomány között is. Őszentsége közelében valóban átérezhetjük a megkülönböztetés hiányát, és azt a rendíthetetlenséget, amellyel a békét és kedvességet képviseli változatlanul évek, évtizedek, évszázadok óta. Köszönjük, hogy a háromfajta tanítás révén, melyet őszentsége adott, kezdve a buddhista filozófia és a többi vallási hagyomány közös értékeinek ismertetésével, majd a cserjézi beavatás, végül pedig a boldogság művészetéről tartott rendkívül közvetlen előadása révén megtapasztalhattuk a félelem nélküliséget, és biztonságban érezhettük magunkat. Kérjük őszentségét, maradjon sokáig közöttünk, és részesítse az embereket mosolya, szeretete áldásában. Kívánjuk, hogy Tibettel kapcsolatos imái váljanak valóra, és a Tibetben élők is részesülhessenek személyes tanításáinak örömében. Ami a mostani budapesti tanítást illeti, 22 000 személyesen, 40 000 pedig az interneten keresztül vettek részt az eseményen. Ezért szeretnék kérni őszentségét, hogy fogadja el meghívásunkat, és látogasson el újra Budapestre. Köszönjük szépen! Thank you. It was a pleasure and an honor.